Na, halló! Halló, ki beszél? Na, szevasztok! Hello! Van chat is! Oh, hello! Hello, mate! Hey, mate! Ki van itt? Gajcsú Bocma, hello! Gábor! Jó, jó! Gyerekek, ő itt most, hol a kép? Ez a Pepe volt gépe. Nein, ez a tiéd. Ja, ez most az új. Igen. Jó, igen, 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 jó. Ú, bazd meg, azt lehet, hogy ki kéne, aki majd fel. Abból az enyémből kiszedtem a tápot, az félre van rakva. Nagyon jó. Ú, de darabokba jön le izé. Na, szevasztok. Shadow, hello, T-Bone, IZ, cső. Senki nem mondhatja, hogy nem vagyok itt, mert itt vagyok. Mernék azt mondani. És nem olyan. Hát ő itt igazi, nem? Elmentünk Ócsára is. Jú, nem te... Vagy, Tibon, teszek föl képeket majd mi. Hallod, olyan távirányítós brüm-brüm. Ú, de jó volt. Az is egy pénztemető. Hallottok jól amúgy, hogy nézem, ugrál ez a szar, de legalább nem üvöltünk, nem? Ugrál, hang. És amúgy Pepe hol van? Itt pulykál. Ez egy színész, én csak színész vagyok. Nem, ez a kis kamera, ezzel mi lett? Jaj, ez lefagyott. Mi fagyott? Szerintem le. Jaj, úgy látom, lefagyott. Az egy ablak. Letett a sarok, ablak. Ja, lefagyott, hogy nézd az a... Valamit lefagyott. Na, ezt majd bele kell raknia ide, oda, amoda. Jó, gyerekek, sehol nem járunk, de nem is baj, ráérünk. Nem olyan jó, mint gép közben, ha kap, gondolom a távolság miatt. Igen, mert itt van, csak ugye az asztal azért van, mert a zörgést akkor fölha. Hát dinamikusan beszélünk, na ennyi. Így jó, nincs zene, csak a mi hangunk. Zörög. Minden zörög. Pepe, ő most leltárt tart kábelekből. Csak mutatnám amúgy. Amúgy ez mind felesleges. Ezek mind milliók. Érted? Leégetjük a teraszon majd a... Azaz, mindjárt levágom a róla a borítást. Ezek ugye a ventik vannak, tudod, beledugva, és akkor azok külön bazd meg. Na, azt viszont... Jó, ez a kettő, oké. Okay. Ide okay. Hátra... Ide tegyük be. Ide tegyük be, és akkor legyen egy kis suction. Mert hogy hol vagy? Itt van. Ez igen. Na, várjál. Hogy vagyunk? Na, vizsgáld meg először, erre a kifele. Te kifele jöjjön. Na, akkor kettő azt fölül, nézem, meg ott, és akkor az úgy jó lesz szerintem. Ez. Mutatja, valami a nyíl. Mutatja a nyíl, nézd csak. Látod? Mutatja az irány. Aztán jól tegyed bele. Szóval ez a mostani gépen, és akkor ez megy át a mesterhez, és akkor az enyém még sehol nincs. Vagy mindjárt hozom is. Várj, itt van. Ez az közben elkezdem azt is. Ez az nem a gépház, az csak a lap. Még nem? Köszönjük. Ugye? Azt mondtad, hogy mutatod a gépet. Hát itt van. Tessék, itt van a processzor is. Hát a derekam mi továbbra is ki van, mint a kurva élet, de nem baj. De legalább nem csak az enyém néz ki így. Poros gép, már az új gép? Persze, már az új gép is poros. Ez új régi gép. Ezzel biztosítjuk a folytonosságot. Hogy... Mert mondta Pepe, megvette a Grayzone-t, és mondta, hogy ez nem megy, bazd meg. Add ide a géped. És én mondtam, jó. És ugye ennyi. Így volt, igaz történet. Igazság szerint nem akarom refundolni, mert úgyis megvenném még egyszer. Shadow, nagyon köszönöm. Volt. Ja, úgyis, persze, hát most, na. De oké okay lesz, mert ugye nálam is ment, és egyébként tényleg az új patch-el, több FPS van. IZ 4090, szóval 300 FPS-en van a menüben. A menüben. A menüben. A menüben. Olyan nyújt ki, valami durva számot írt ki. Ja, nem, 700 valamit írt ki, valami ilyesmit. Ja, ezt a sok szart. Na. Jó lesz. Szóval itt most nem tudom, mennyire látszódik a sarka. Itt a macska vár. Majd a kamerát mindjárt életre keltem. Kicsit. És akkor meg tudjuk is nézni. A macska elbújt egyébként, megjött Pepe, mondta, szia, cila, mila, cila, mila, azt elfutott a faszba. Haluci, ezt elment a vidős picsába. Mondta, hogy izé, hogy én ezzel nem. Na itt, de itt van. Na. Igen. Azt
Ellelőkheted a... Ezt lelőkheted, ez a... Na ez az a táp. El volt bújva, ez a 650-es táp. Tökéletesen működik, nincs vele semmi gond. Ahogy vagyunk. 650G plusz. Ja igen, itt van. Szerintem ez az eloszt egy picit nem bír. Az elosztóval van valami. Az USB hubba? Dugd át másikba akkor. Csak ahhoz ki kell húznom a kamerát, és akkor az mac... Hát. És a hang is elmegy néha? Aha. Ha el van fáradt. Lehet, hogy neki sok egy kicsit, vagy mi? Mert ugye be van most dugva oda a webcam, meg a fasztúdió. Most megint van hang, azt írja Fred. Ja. Köszi. Megmozdult, el is ment a hang. Ja. Akkor ezt fixen kérem. Mindjárt. Akkor csak simán tedd le valóhoz kérdés. Ja, az lesz. Csak, ja, hát mondjuk, ja. Álljatok, meg itt azért van. Megmatekoljuk. Meginfrázzuk. A desktop is beprintjük. Befixáljuk, jó? Most jó lesz. Szerintem most jó lesz, mert most nem fog elmozdulni. Jó van gyerekek, hát a technológia, na. Ilyen ez. Így. Aha, jó lesz ez. Szerintem az volt, hogy hát olyan kis pici USB pöcse van. Aztán megfájdult. Ez volt az új alaplap, nem baj, veszünk újat. Te gyors kötözőzöl? Azt mondom, mekkora király ez a csáv. Nem gyors kötöző, ez a... Hát ez a... Szevasz. Nem is tudom, ez minek mondja. Nem mozdulj vissza, jött. Szevasz, Defkerovics. Ez a drótos tót. Na hát ez a... Te vágod is? Én beszarok rajtad. Méretre? Ez a gyerek, ez nem mokeszt. Quality. Quality-ben van. Igaz, hogy itt hátul nem kell quality legyen, mert nem nézi senki. Amúgy ez nem igaz, tehát az érzés, tudod, hogy ez nagyon jól néz ki hátul is. Hátulról jól nézzen ki, mert már most nem ugyanarról beszélünk már. Jó? Nagyon jó. Szóval önmagában azt mondja, hogy ha ezt így ide rakom, akkor ez így minket mutat nagyjából picibe. Jó, ez így jó lesz. Na hello! Össze kell tűzni a kettőt. What? Tudottam viszont belőle, de ez nem olyan. Na, első klip meg is van. Hülye gyerek, leinti magát. Ennyi. És én vagyok a vendég, érted? Hát én vagyok a show, te meg a komolyság. Götözőzöl, én meg locsolom magam. Na, most jön a rész, mondtam, hogy lesz izé, hottább. Azt hittem, ebből lehet inni. Hát most mit sose csináltam még. Hát ezt, hogy élőbe próbálom. Így kezdték árulni a fürdővizet is. Ja. Cseh, teljesen elhallgatott, hogy elmentek. Vagy lefagyott a minden. Fasza minden, minőség, jók vagyunk. Látszott a vízcsepp. Kész, eltűntek. Na jó. Azt mondja, hogy mi van még itt. Hogy néz ki ez? Én csak sírok a nevetéstől. Na, jön, nézzük, figyelj, ez a miért. Ezt a gépházat, hát ja, ezt az Asus-tól kaptam még, amikor Asus partnerség volt, 2019-ben. Ezután is üdvözöljük az Asus-t, és köszönjük a lehetőséget. Nem, most az IPON-nak köszönjük szépen a rengeteg lehetőséget és segítséget. Meg nekik is. És akkor, hát 30 év után, klik meg ott, 30 év után újra AMD. Mi lesz ebből? Nagyon, nézzem, milyen fancy dolgozod. Áruló vagy. Hallod, ez mágneses beszarsz. Így, érted? A csomagolással el lehet adni bármit. Ezért a pénzért szopjon is le az új amúgy. Tehát, hogy... Ezt a kurva életben. Mi van? Júj, de nyiti.
tudom, ezt ne locsoljam le. Amúgy igen, ez most már nem tűs, hanem ilyen kis cuccos. Már nem tű. Igen, azt olvastam. No tű. Ezek az de milyen fasz a kis dobozt csinál? Egyébként ebből a XSZ pénzből vajon hány ezer forint a dobozolás? De most komolyan nézd meg. Amúgy mind quality, nem arról van szó, csak... De most nézd meg. Most mennyibe kell venni ilyen? Hát... Adják oda nejlomba, bazdmeg. Lapos földtagadó. Szevasz, lapos vagyok. Miért választ? Hát ez egy jó kérdés. Nem tudom. Őszintén nem tudok erre válaszolni, mondom, miért ne? Most egy volt bennem egy ilyen indítatás. És ennyi. Tényleg semmi... nem tudom. Mert ugye, mint ahogy azt általában az iPhone és az Android esetében is, tök ugyanannyiba kerül ugyanaz a kategóriás telefon. Itt is ugyanaz az igaz, hogy az i9-es is ugyanez az árkategória lett volna szinte. Tehát, hogy nem volt itt az ár, nem az ár volt az, ami... Igen, várom az AMD spoilerek, hogy tényleg meg lesz a fűtés. Tegyük azt azért hozzá, az új i9-esek melegebbek, mint az AMD, csak mondom. Ez mint így. De azt azért tegyük hozzá, hogy nem vagy Uber Alles fan. Nem. Tehát nem vagy egyik csoportnak sem fanja, úgyhogy igazából rajtad áll, hogy mit veszel. Mármint most a procira gondolsz? Nem, a gyártóra gondolok. Hogy téged az ár, tehát az ár mondja meg igazából, hogy hát a legtöbb embernél szerintem biztos. A legtöbb embernél biztos. Én telefon esetében más nem veszek, mint iPhone, mert nekem azt fekszik kézre. Nem azért, mert... De hogyha egy olyan kategóriás Androidot akarok, pont ugyanannyiba fog kerülni egy ilyen Uber. Ja, hát... Nem is kicsit, a Ryzen 9 után kellett a nagyobb hűtő az i9-re. Igen, Ryzen is mondta, hogy nála például jobban melegszik az i9. De mennyivel jobban? Hát nem tudom. Mennyi volt Ryzen, mennyivel több volt? Hát ez milyen, mint a filmek, amikor betolod az űrhajóba az egységet. Nem? Az energiacellát. Az energia. Mert ugye ez a keret, ez a házhoz van. Ezt be kell szedni. Ez úgy pattan, hogy krá. Ez mi volt? Nem tudom, számoljunk fel érte 20 dollárt. Ez is valami... benti, erről kell megnézni majd. Tényleg azt majd alul fújt ki. Most annyira nem nehéz a gép ki. Gyorsan ráfújsz egyet, az kimegy alul. Ne vidd haza. Ja. Hozok már porrat, nem sikerült az ivás. Akkor ez volt a régi táp. Szóval van egy fasza 650-es tápunk, csak ez most már nem lenne elég. Amúgy minden fasza volt vele. Ez egy Supernova LVG, amint az kiderült, most már kivettem. Mert ugye ennyi látszódott így a... ez a kis rész, nem tudtam eldönteni milyen táp, de azért csak észre vettük mutka, hogy 650, és akkor azért kell táp is. De az is van. Na! Na mindegy, ennyi. Noctua D15 alatt fix 100 fokon ment a terhelés az i9-nél. Az AMD-vel sose kellett foglalkoznom. Igen, most a mostani proci, de ugye ez a proci is állítólag, ez fixen 95 terhelés alatt. Igen. Állítólag, de ha visszaveszed az órajelet, mint azt mondták, akkor lemegy 55-re. Tehát, hogy mit tudom én, tehát belerakod a gépbe és gyár leállítás, beállításból, aha, még visszaveszem. Aha. És úgyis kurva gyors, mert mérték, néztem egy YouTube videót, de meglátjuk, bekapcsoljuk, mi lesz. Oké, de akkor még minek vesz ilyen procit, ha vissza kell belőle venni? Nem kell, csak mondták, hogy így is lehet. Nem tudom, ez nekem ez mindig magasabb dolog volt. Mert ez a proci jött ki jó, hogy ez lesz a jó még jövőre is, aha, utána is. Semmi gond, csak néztem egy videót, hogy vissza lehet venni, és akkor nem lesz ilyen meleg. Csak hogy sosem lesz játék alatt 100%-om. Csak igen? Szelefin, erre milyen bizonyítékaid vannak? Mert az utóbbi 30 évben tudnék neked mutatni pár bizonyítékot, amikor a játék alatt a proci így ment föl 100-ra, és azt mondta, hogy... Tehát... Ez nem tudom, való. Nem, önmagában nem a 100%-on lesz 95 fokos, hanem bármilyen terhelésnél tudtam ma. Tehát a proci váltó úgy van megalkotva, hogy... De ebben nem megyek bele, mert... Jövő biztos ez a proci. Szevasz, Rencs! Ráfújja egyet? Jó van. Most tényleg nincs itt a... Nem jött el, látjátok? Meg hozott poharat. Nézitek a kanapét! Jaj! Ami még marad benne, fúj ki! De Rencs, igen. Nem 100%-on ment, hanem 100 fokon.
esélyesebb volt, mert visszalángatta. Amikor már ilyen proci, akkor visszaveszi magát. Hova tegyem a porrat, hogy berúgjam föl? Mondjuk ide. Jó? Jó. Nagyon jó. Hátra beraktad, akkor az kifele megy, ugye? Igen. Tuti? Igen. Nem, most ez befele megy. Igen. Akkor jól láttam. És kifelé kijön. Igen. Na ugye rásegít a procina, hogy... Moment. No worries. No worries, my friend, my mate. Porticákkal jó ki fog jönni, Belácska? Azt gyártja ő bőven eleget. Most elbújt, mert itt van Pepe. Ez sosem kész. Tehát ma már nem fogjuk látni, amit Pepe itt van, mert nagyon félős. Nagyon, nagyon félős. Pedig ide leülhetne, nézhetne minket közben, tök aranyos. Kapna juti falatot, kép. Várjál. Mi lehet, csak meg az acskót. Figyeld a dilemmát, amit a macskának fogok okozni. Hogy ide mere jönni. Hangpróba, 2024. május 12. Bella! Bella! Kicsi, ez tényleg ennyire fél. Nem már Bellácskát, juti falat! Anyád eladna! Gyere ide! Gyere! Gyere, életem! Gyere! Gyere, na ide, ne, semmi baj. Kis fejét kidugta. Bella, gyere, ne csináld már ezt, na. Gyere, gyere, egyen meg. Nem, de most nincs felkészülve. Gyere ide, Bella. Pepe nem bánt, csak csúnya. Gyere már. Gyere. Gyere már, na. Fú, te, ez a dilemma, ez kemény most. Na mindegy, majd hát, ha magára veszi a bátorság jelmezét. És egy társasági macska. Hát nem. Hát nem. Na szóval. Szóval, most, hogy megjavítottam ezt. Le processzor. Le alaplap. Le fasz. Nem. Gyerekek. Dobozba, érted? Ilyen puhító is van. Ennyi. Na. Hogy mondjuk jobb, lenne, jobb így, mintha be lenne húzva egy reklámszatyorba, aztán kész. Amit régen volt, jó, azért beletették a izébe a... Volt ez a fényes zacskó be, tudod, ez a átlátszó ilyen, nem tudom, matt szürke zacskókban voltak. Az igen, az de az is ilyen ízés volt, ilyen. Hát, mint hova raktam? Az a... az. Ez. Ez. Erre gondolsz, nem? Uh-huh. Százpitke. Köszönöm Shadow a Albiont. Hogy kell ezt csinálni? Add ide. Cica. Bella. Na most... Igen, most arra van egy... megvan. Most akkor ne ejtsen le élőbe, ugye? Már ezek már mindent bírnak, olyanok, mint az esetben. Úgy, mint a, vannak videók, hogy a telefonokat lejtegetik kibontáskor. Igen, igen, igen. Pasztát tegyél alá. Be van a fogkrémtes. Jó lesz. Pornografikus. De egyébként a nagyok azt mondják, hogy tehát ezzel kell kezdeni alapból. Mivel? Belerakod a processzort. De itt, aztán rakod a házom, ezért... Mondjuk egy asztalon szokták, nem a dobozba, de igen. Hát de hallod, az én combom olyan stabil, mint a Passat hegység. Nem. Nem ezt akartam mondani. Azt nem mondd, hogy a forint, mert az nem stabil. Hát, mint ahogy más valuta. Se annyira, de... Köszönöm, Shadow. Bazd meg, Pepe épp most akartam írni. Mit akart tőled, Gábor? Amit akart tőled?
Szerintem amit mondtam, azt akarta ő írni. De már nem tudom mit mondtam, úgyhogy írd le, mert én elfelejtettem. Szóval az az érdekesség, hogy van itt egy SSD tartó, van neki hűtője. Na most ezen az SSD-n meg van, vagy az M2-n meg van a hűtő. Hova a tökönbe fogom ezeket rakni? Szóval van egy ott. Igen, azt előre rátekertem. És akkor a következőt pedig... Ja, valamit, ja, úgy éreztem, hozzád akart szólni. Azt mondja, hogy vagytok SSD-k, ott van egy... A végén van 52-es oldalon, hogy melyik ahogy. Ez az. És akkor van a... Ez volt a 4-es, ugye? Ja. A manuál a lányoknál van, nem? Manuál? Manuel, akire te gondolsz. Úristen, az a ledek, persze. Szóval van az M2-1, az van ott. Az fel. Nem alaplap, ami nem világít. Még akkor is, ha ég. Van egy ilyen, hogy M.2 Wi-Fi. Mi a tököm az? Te vetted. Ja, szerintem ebbe fogom berakni ezt. Jó. Akkor ez... Ultra M2. Na, az Ultra. Na, ez tetszik. Az biztos jó már. Aminek az a neve, az csak jó lehet. Na, ami Ultra, az csak jó lehet. Ultra Dead. Na, tessék. Na, le is marta a faz. Na, hogy már megmondják, hogy kell. Hú, ez a hol a csavar? Ja, nálad. Jó. Na, meg is vagy? Ki, ha hozzám beszél? Miről van szó? Ilyet kérdezek már, én szégyellem magam. Hopp, ott valami kiesett, az már vége van. Valami ott kihullott. Száraz függesítette magát. Jó. Eddig jó. Szóval... Jó, gyere csak ide a kalához. Ezt ide bedugjuk. Ezek a kábelek. Jó. Hú, aznek hallod, ennyi kábel. Ja, és már is raktad a tápot, meg minden? Hát, annyi, hogy a kábeleket még bele kell dugdosni. De tehát már benn van? Benn. Te effektív vagy te. Viszont... Így. Meg vagyunk. Jó. Nem veszem. Ja. Proci benn van, SSD-k benn vannak. Ez 6-os. Itt van egy 8-as, meg egy 4-es. Hello, Franco! Meg van a nagy. Nem, fel nem érem észre, hogy ez hol való. Na, srácok, ezt fejtsétek meg. Van egy... Mutatom. Várjál, hol a... Itt a nézni? Itt. Kicsibe. Megvettem ezt az almantápot, és olyan hozzá a kábel, hogy egyik vége osztva, másik vége, de van hozzá egy ilyen 6-pines osztó. És a laplapon is mintha lenne, van olyan, amelyiken rá lehet tenni. Biztos, hogy van olyan lap, de ez nem olyan lap. Meg a eddigi lap se volt olyan, hogy igazából, nem tudom. Most, hogy ezzel mit csináljak? Semmi, ott fog. Vágjam le? Ne, hülye. Ja, hülye. Mangás ramot megbontom. Hello, mangás ram. Fú, te anyám, mekkora vagy. Ez abban mennyi ram van te? Hogyha olyan nagyok. Na, 16. Na, most jön a hovaragdaramokat.hu, amint megtalálom a Manuelt. Pont ilyenem van nekem is. Ó, igen, na. Én azt olvastam, hogy ez fasza. Mi? Ehhez ezt ajánlották. Hogy Rambó. AMD-hez ez kő. Rambó, az egy buzi. Várjál, hogy van? Amúgy Eisennek igaza van egyébként. Mivel? Ha nincs olyan lyuk, nem kell bedugni. De az ha rosszabb, van lyuk és... Az rosszabb, igen, hogy passz, meg nincs valami ide.
Azt mondja, hogy installing module, a 24. oldal. Kérem, hogy a kalandja folytatódik a 24. oldalon. Azt mondja, hogy first boot after clear címos. Kettővel, kérlek szépen, A2B2. Köszönöm szépen, kezik, csókolom. Az A2 nem más, mint... Persze, bazin. Régen odaírtátok már. Régen minden... Szomszédok zene? Régen minden jó volt. Na, melyik az A2? Hogy írod? A 6-os 7-es, fast 9-es. 6-os az A... 7-es. Mit mondtam? A2B2? Igen. Akkor a 7-es az A2, meg a B2. Aha. Akkor a 7-es, 2-es, 2-es. Jó van. Ez is csak. Na! Szevasztom! Ú, de ez világít. Oda néz, ott van rajta a LED. Végre plusz 5 FPS. Az, a DDR5-öknél az a trükkös, hogy rohadtul nem olyan, mint régen, hogy meg tudtad különböztetni, hogy mi a távolság. Na például most nem jó. Így a jó. Ide csebben voltak gyűrve a kábelek alulra? Hát úgy kb. Aha. Vagy ide van valami, ami helyet foglal? Nincs mi? Hogy itt? Nem, oda is menti kéne, de hát jó, nem önmagában ugye ide azért volt, hogy de ugye a tápot is, hogy igen, fura egy kicsit, hogy mit csináljon, vagy hogy mit lehet ide rakni, hát mit? Nem baj, jó, ez így. Szerintem ez így elég. Ennek az oldalam, ide megvan az oldala? Persze, hogy meg ott van valahol, mindjárt szervezzük, jó? Hát persze, Tomi, hát ha nem világít a géped, akkor basz meg, te akkor nem is tudom, hogy játszol. Nem is értem. De akkor kevés lesz az FPS, akkor kéne még kettő. Ja, lehet egyébként, igen. Ez az. És már benne is van a RAM. Rambu. Jó, ez mi a Rambu? Macska ször. Macskin ször. Igen, ez összecsomagolható. Jó. Mindenre is fel vagyok készülve. Be sincs kapcsolva, igen. Mint a közútkezelő. Jó. Jó. Várjál, ez most azért kell, hogy... Na, miért kell? Na? Hogy vezérelje ezt a kettőt, amik meghagyják a ventilátorokat. Igen. De az már be volt ugye, hogy... De kihúzgáltam mindent, ugye, mert kiszedtem. Ugye van rajta egy olyan, hogy input, van egy ilyen felirat valamelyiken, valahol rá van írva. Az már elraktam, itt van. Ja, ugye az. Mi az? Tunot? Az mindegy, az ez olyan. A... Oh, ez jaj, ugye annak még olyan? Oh. Értem. Én is mindent. Jaj. És akkor ő... Egy ramot se törtem el életemben, hozzáteszem, most felemeltem. Én már igen. Igen. Sikerült? DD2-t. Ja, itt eltört? Ja, mert ami pici lap volt. Magát a ramot nem törtem el, hanem mikor, mert ugye még akkor hülye voltam, hogy kell beletenni, mert ugye a vágásokat nem néztem. Ja, és erőtettem bele, és a ramnak az oldaláról letölt egy ellenállás. Ja. Visszavittem a garanciába a kicsit, majd hívjuk, jó? Azóta se hívtak, ez volt már nem tudom hány éve. Le volt törve, bazd meg. Ha így vettem le. Jó, hát... Igen. Annak néha olyan esetek is. Jó, a lap megvan, az megvan. Akkor a lapnak elvileg kéne egy 8-as. Ez a kártyáé. Igen. Ez a CPU. CPU.
annak van ott egy... Igen, csak ezt a másik gépbe nehezebb volt belerakni. Igen, akkor a ventil a hűtőbe azek, hogy így mindent eltakar. Mindent eltakar. Na nem baj. Azt mondja, hogy majd Bellácska, beviszem a cicának a táp, a kaját, bazdmeg. Szegénykém, itt felizgattam aztán. Bocs, ez csak a seggén is pillanat. De jó, hogy ilyen messze vannak a csatlakozók. Hát ez így nem fog menni. Na, ja. Hoztam nedves törlőkendőt is. Ezért... Örök ezeknek a modulális tápoknak, de ebbe valaki belegondolt amúgy? Mire gondolsz? Hogy ilyenkor esz ide? Önmagában azért hozzászokás férni. Vagy előre bedugdosod, tudod, és úgy rakod be a gép a tápot. Tehát, hogy ugye a... Ez nem egy jó ötlet. Tehát itt ezt a részt basztad el. Szavaszkodj ez. Itt minden van. Itt három gép van, macska, dráma, minden. Nedves törlőkendő, sikosító, nem az nincs. Ennyi, csak a szokásos csatornás történet. Na igen, tehát ugye a moduláris tápot úgy, hogy először megnézed, mi kell, és így... Na, de te megoldod. Na most nem? Ha nem, akkor eltörök valamit. Hol? Azt oda, mert nem tudom, hol való. Ja, jó, jó, csak azt tudom. Ez finom, nincs hol való. Nem, mi a faszomnak a izéje ez? Ez hova megy? Ide. De hova megy? Amit, hogy az az. Nem, az nem az. Az az? De az. És hova megy? Hát azt nem tudom meg. Valahol. Oda. Ez. És mi van odaírva? Várjál, mert nézzed már meg. Ez valami... 17 végül. Nem, oda mi van. Hova volt bedugva? Mutasd a dugóját. Rá, ne. Ne. Ja, az izé, az led. Hagyd a faszomba. Az led csíkos, geci. Az arra van, hogy a ledes... Dugjuk már be, nem világít, nem gép. Hát de hova dugod az valami? Mit tudom én? Na, jó van akkor. Szóval azt mondjuk. Ha jó, segítek, mert látom, elakadtatok. Tápot dugjátok be, akkor menni fog kappa. Ennyi. Ennyi, az igaza van. Mondjuk ebben. Ilyen segítséget mindig örömmel veszünk. Macska dráma. Ha macska dráma, igen, mert itt van Pepe, azt kész van. De most ott ittem neki egy kis ütifalatot aztán. Aztán öröm van. Na, kicsit így. De hallom, hogy ropog. Ja, ropog, persze. Fél, hogy kinézzük a... Szájából kaját. Ugye ez is levehető. Hát szerintem azt most nem. Ugye itt is nézd meg, itt is van menti. Az fölfele pörög. Ugye itt jött két kicsit, hogy akkor... Ugye kettő be, kettő ki. Tehát, hogy megvan a... Kettő megy be, egy jön ki. Nem, ez nem az. Jó. CPU megvan. Jó. Lapnak a fő csatlakozója megvan. A ventilátoroké megvan. Jó. Mi kell még? Ennyi. Az SSD-knek kell majd az áramja. Ugye? A... Onnan igen, azt majd számold össze mennyi van, meg mennyi kell, az ott van nálam. Hát, a másik gépben úgy volt, hogy beleraktam a kábelt, ide rádugtam az SSD-t, meg ide, és nem indult el. Ha innen kezdtem az SSD-ket bedugni, akkor elindult. Most még nem értem, hogy van-e ilyen összefüggés. Semmi, hivatalosan. Árdán, te üdvözöllek! A másik gépni segítettél, igen. Ez az, amikor a... Igen, ez az a klip. Az a klip. Melyik? Most nem tudjuk megnézni, de tett valamit, és ott így kiesett, fordítva rakott be valamit, és akkor nézett a kamerába, utána így bolyik, hogy... Azt hiszem, ez az a klip. Ez az a klip, ja. Na, jó, van egy kis izé, avokádós, jó? Kis avokádós, nedves törlőkendő. Hallod? Olyan fitness lesz az izé.
Még ezt sem értem amúgy, hogy miért így vannak, hogy ide is 4 ramot tegyél, meg oda is. Akkor miért nem egy helyen van a 8? Azért, mert úgy van, hogy A, B, A1, B1, A2, B1. De ez olyan, mint a kazett, hogy forgatni kell, vagy mi a fasz? Azt tudja, mert rotációs ez is. Oké. Okay. Na, nekem nem mondja, hogy koszos gépet adok, bazd meg. Itt, ide tartottad a ventről, keresd a lyuk, azaz. Minden máshoz ott a Mastercard. Ez ölny lehet, bazd meg, akkora. Nekem akkor is az az izém, hogy lóg a lapon, amúgy a kártya. Nézd meg, ezen nem fog, mert kettőt fogsz becsaparni. Nézd. Úgy, kaptam már be. Ugye ez, és akkor oda látod, oda kettő. A papucsban van a csavar. Oda beleszórtak az előbb, amikor pakol. Elhozhattam volna, otthonról is van egy csomó csavarom. Na jó, csak ez ebbe való, mert rá tudsz úgy tekerni, hogy... Mindent összetörlögetek. Dual channel, jaj. De ebben ilyen csavarok voltak. Aha, így ebbe, hát látod itt, mint itt. Ja, mert itt kívül is ilyenek vannak. Ja. Viszont ehhez ez fog kellene. Betekertem azzal az előbb. Hát ha már itt van, érted, fixit, kapsz matricát is. A fixit. Ugye önmagában csak hát nem férsz hozzá, de ugye... Szóval aránylag tiszta is, meg most izé van, lesz benne két, kettő megy be, kettő ki, szerintem az úgy fasza. Még esetleg azt lehet, hogy a... Látod, ez egy picit emel rajta, az előző viszont csak egy tartotta, ugye? Egy a... Hát most kettő fogja, ez kicsit azért stabilabb így. Na, az semmit nem számít. Oké, okay. Szóval... Fordítsd egy kicsit, takarítsuk már egy kicsit a bentiket, már itt izébe vagyok, takarítódóban. Ja, nyomj. Jó, itt viszont szerinted van-e eltérés minőségben, hogy ez ilyen, igen, vagy ezek azok között? Használd annak a tápnak, én láttam már ilyet, hogy nem azonos tápnak a kábelt használd, és kurvára nem volt jó, úgyhogy azt használd, ami. Tehát, hogy jó. Nem azért mondom, én most nem azért kérdezni, hogy más akarok belerakni, csak hogy szerinted minőségben, el meg a között? Lehet anyagkülönbség. Én láttam már olyat, hogy azok a... vásznos, cuccos, azok jobb minőségű kábelek, ennyi, de itt is vannak különbségek nyilván. Biztos vagyok benne olyan is, aki meg fog cáfolni, hogy fosság. Én úgy gondolom, hogy... Kábel. Ezt ugye, mondjuk, hogyha egy audio buzit hallgat, akkor kiröhög, hogy nem kábel, hanem van a 80 ezer forintos kábel, meg van a 2500 forintos. Hú, figyelj Ardante, ez egy bonyolult történet, ez egy 7820X-es i7-es, benne egy 3070-essel, ez volt az én régi gépem, mármint a alaplap, meg a proci, meg a memória, a mostani gépem így mondom, és ez megy Pepéhez, nekem pedig itt épül majd az AMD, de azok még nem tartok. Szevasztom, úgyis ez csinálom egész hét, az jó, az sose baj, van egy kis szakmai segítség, mert nyilván mi is csak itt amatőrbe vagyunk. Jó, figyelj már rá, hogy jó lesz ez. Ó, de megtisztítom. Sohol. Mint az új. Ezt a kábelt tudod mennyi? Vettem 2000-et. Tudod mennyi? 80 000. Arany végül, érted? Még azért kell annyiban aranyozott. Aranyozott! Nem Aranka! Aranka, nem sárga rézes, aranyozott. Jó, valaki megsértődik. Ja, figyelni kell, különben is, mert jön a, hogy hívják. Ki, melyik? Azt a Jányt. Jány? Melyik? Aki kommentelt. Ja, Zsuzsi. Nem, az... Legyünk normálisok már. De aranyos volt, mint kormány nézett, emlékszem. Arcot adok a nevemhez, érted? Na most az utcán így... Tudtam, hogy te vagy az! Jó. Igen, már az SSD-ket lelocsolom, ezért csap alatt. Hát vagy abban másban, ami Binnei akarta az előbb. Szimmetrikusan rak
rakom a kábeleket, bazd meg. Hallod? Amúgy, de most amúgy látják, azért majd megmutatjuk. Öregem, jó, hát az olyat már nem szabad megnézni, de... De hogy nem jól néz az ki. Nézd meg. A gépház? Mármint ehhez, ez egy régi gépház, már nem tudom mennyibe került. Az új, amit vettem, az 40... Valami. 6. Szevasz vonr. Illetve... Windows install, ide, oda, amoda. Fú, hallottam, hogy bekattant. Szép. Ez a kínai műanyag. Annak van ilyen hangja. Hát azt szerintem. Engesd el magadtól. Mennyit az... Fú, de fölött akarítanám. Kezemben van még a nedves törlőkendő, azt itt nézem a poros rész. Semmilyen indok, Ardan. Te most így döntöttem 30 év után. 40 körül jár. Aha, nem direkt... majd mindjárt megmutatom, mert ugye az jön, csak most Pepét megvárjuk, hogy megépítse a PC Master Race 2024-es világbajnokság kábel management jelölt Hungary business. Közönségdíjas business English verziót. Windows még csak hagyjanak többi kacat, minimum egy hétig olyan állapot, hála jó Istennek. Nem akarom, hogy olyan legyen. Amúgy ez egy rossz mondat, minimum egy hét, mire olyan lesz az állapot, mint volt. Nem akarom, hogy olyan legyen, pont ez a lényeg, azt a sok szart végre. Nem, a egy hétig fog tartani az, hogy minden nap feljön egy ilyen, hogy ó, bazd meg. Volt az a ó, bazd meg. Komplett gépet cserélt rá, az nem volt csak upgrade-et. Hát ez úgy indult. Úgy történt, te meg tudom magyarázni. Maradjunk annyiba, srácok, hogy a kártya maradt. Ennyi. Amúgy igen, tényleg a 38 óras maradt. Slussz. Ennyi. Jó, meg a monitor. Ja, a billentyűzet is van. Ne. Csak a gép. A kártya maradt, a többi nem. Ennyi. Igazából. Indultak még kategória nyertes gépét. Te geci. Tibont ezt azért meg kell bántani. Nagy köcsög. Ja, egyébként kurva jó volt. Voltunk a... Jesus, ez egy hűtő, ott van egy Cadillac motor. Halljátok, mindjárt megmutatjuk, hogy közben. Kiszedjem a turbót. De hallod, de milyen szép, hallod, fordítsd már ide egy kicsit az egészet, így felén. Merre? Melyik? Itt a kamerának. Ne, a másik az a kamerának. Azt is majd érte, hogy így egész szép lett így. Még pont izével, de nézd meg milyen kis. Nem, majd a végén szerintem, mert most még ez még nem végleges házat. Csak így kezdeti, tudod, egy ilyen kis sneak peek. Ez egy NZXT ház volt. Rajta egy Be Quiet Dark Pro process hűtő, benne egy i7-tel, egy MSIG, ebbe hallod, minden brand itt van, hallod? Várjál, az alaplap, az egy Asus, Kingston SSD-vel, és hát ennyi. Ebben minden van, mazzik. Ez teljes brand cunami. Na és mi lett? Az mindjárt jön, szóval, mindjárt. Szóval. Bolyik, nekem se kellett volna. Csak úgy voltam vele, figyeld. Na, hát na menjen a házzal. Most bazd meg egyébként tényleg, most kipakolja a gecibe, és akkor szereljük be abba. Faszom, akkor itt a házam. Ja, igen. Mert ugye az volt, hogy nekem csak processzor, memória, alaplap kell. Az, persze. Az. Aztán, ja, táp se elég. Ja, hát akkor hú, hallod, az SSD, ez egy olcsó, az jó lesz. Tehát, ja. Kisírtam a szemem, mire mi nehéz volt. Jaj, nem fértél hozzá, igen. Amit a Dacia össze kell válogatni, tökéletes kombinációt. Igen, csak az a, mindegy, nem akarok erre semmit mondani. Csak az szét is esik útközben, ez nem fog. Ez nem fog, ezt ő rakta. Úgy bekötözözte, ha szét is akarna, ezt is se tudna. Amúgy duct tape-et nem hoztam még, azt kellett volna. Na úgy tök faszom. Na az a cél. Jó, ez a cél. Reméljük. Szerintem az. Reméljük, jó. Mert ugye ki van... Nekem ennyi, ha reméled, az elég. Viszont... Azok még vannak. Ezt vette. Ez a terrás. Ez a terrás. Terrás? Terrás. Igen, az a terrás. Ezen... Ezt én... kaptam, vagy vettem még annó. Uh-huh. Felhívnám a figyelmet.
Made in Taiwan. Igen, 512 ez. Ja, jó. És ez volt abba a gépbe. A C. Igen. De ezt már... 128-as. Ezt használtam most a Windowsnak. A kérdés, tehát akkor ez megy vissza, ez megmarad a C-nek, és ez nem kell. Hát akkor nem kell. Mert ez 240-es. Ez 240-es. Bár... Hát tedd el, max nem használod, most lehozom. Ugye hozom a tálcákat, ami rajta van. Ilyenből ezt javasolták nekem a boltban, hogy vegyek ilyet. SP? Mi ez? Igen. SP A55-ről? Na, ilyenből láttam nem ilyen SSD-kről, de hasonló SSD-kről olyat, hogy belül volt egy anya, meg egy 8-as csavar műanyagból daragasztva, és így előtektessék. Igen. Összedugtad, nem ment semmi, jó, nem ment, mert nem volt benne nyáklap, csak itt a csatlakozó. Hát olyan vises. Hát vises. Ki rendelt 2 terás, mi nyújt, az volt benne 700 mega. Hát vagy nálad marad. Szívemből beszélt, hogy kurva hasznos az a csavarhúzó. Mi? Hogy? Viszont ez a... Wifi antenna ne maradjon ki. Ma... Nézed, már itt van neki hátul a izéje. Ó, hátul csavaros. Alappapor rácsavarod. Arra gondoltál? Jó, ez nagyon megy ide, mert ez is fekete. Ez mi? Ez a Be Quiet adott egy hosszú csavarhúzót? Milyen csavarhúzót kaptál te a Be Quiet? Tényleg? Jó, hát törzsvásárló biztos. Igen. Mi alatt ez? Na. De hol a vas? Józom már, na bocs. Hol a vas? Jaj, geci. Eladtam a vasat. 25 ezer. Ennyi pénzt még nem láttál. Na, mint tényleg hozom a vasat. Jó. De nekem elég lesz egy, amúgy, vagy... Most hát 2 tálca van, nem 3 van. De csak egy. Azért mondom, mert csak ennek kell tálca, jó. Mert ez bemegy ide. Jó, de jó. Aha, jó. Hát, akkor csak értem meg, a tálca. Hogy néz ki, nézd meg. Color coordination! Megbassz, annak is kell az aljára. Szépen kinézni a... Ezt csavarozd le addig fönnök, ez a turba. Nem fognak szépen kinézni a SATA kábelek amúgy. Ezt a buzi, mármint hogy mik ezek a színek? Hát ez volt! És legalább világít. Ez volt, azt mondja. Ez nem olyan lámpa, barom magas. Na várjál, ezt is neked, akkor új végre is takarjuk. Én nem tudom, egyébként szerintem ez ilyen korra a dolog. Ez 128-as, gyerekek. Ez egy 128-as Kingston SSD. Hát én valamikor úgy volt egyébként, hogy a Mózes, amikor mondta, hogy beszállás, ezt ott árulták. Ott árulták a feljárón, árulta az egyik izé, az egyik majom. Azt mondta, hogy nem kell SSD, olcsóért. Nem, egyébként tényleg kurva jó SSD. Tehát, hogy ez nem mai darab. Nincs rajta dátum. És még a vastagsága is egyébként olyan, hogy még azért tudsz vele ütni. Az jó. Küldték képet. Jó, majd megnézzük. Hova? Mit? Ja, gondolom a csavarhúzóra. Nem is tudtam, hogy ezek a Dark Pro az a csavarhúzót. Ja, fasz. Pedig ez is egy drága, ez nem adtak csavarhúzót. Hát, mert tudták, hogy neked van itthon. Baszi meg. Hát ez nem jutott eszembe. Marketing. Kinek mi ez a rendelés? Valamik az Azmonnak van. Ne rakjál bele, baszd meg. Bele ne rakjad, baszom. Ezért tegyél bele egy ótállási papírt. Úgyis elbassza a hülye gyerek. Jaj. Jó. Ez csak keresztbe, ne spórolok, ne legyen nehéz. 2 csavar van csak 4 helyet. Jaj. Várjál, mert ezért most én nem igazodok ki. Jaj. Ó, jaj. Oh, it's a bow. It's a bow. Bazzam, ez az a valamit. Az annyira nem bonyolult. Ja, értem már, hogy hogy van. Aha. A jó érzés ez, én most ezt így takarítunk, érted? Igaz, hogy másfél hét után megint de ez lesz benne. Figyelj, azt nem lehet, hogy ezt itt hagyom. Igen? Takaríts meg, azt elviszem, azt otthon összerakom. Én nem, most nem akarlak meg, ugye most valami átbaszást érzek a levegőben. Valami átbaszást érzek itt várva. Ez a speciál pont átbaszni. Ez a speciál pont át akar baszni, szevasztam ula. Az Noé volt, igen. Mózes a vörös tengeres volt. Na hát ez volt a poé lényege. Tehát, hogy a Mózes a hajón, érted?
Mert hogy mi az, Noé a hajó, meg a minden lényegtelen. A bárka, tudod? Mind. Értitek, fordítva mondtam, mert vicces vagyok, érdekes hagyjuk a faszom, hogy kiavítgattok, mint Hermione-be vagytok már megint. Wingardium. Wingardium! Wingardium. Jók voltak azok az esetek, no is, mert hagyjuk, te kurva anyja. Egyébként pont az a 128-as, amit megnéztem a HDD Sentinelbe, és azt írja geci, 100%. Az égvilágon semmi baja nincs, és megy van 8 éve, bazzeg. Tehát, hogy az használva van, tehát azért hozzáteszem, hogy már menne. Neked még nekem is van, ott van a fiókban valahol egy 64-es, az is van. Hát régen még 64 giga elég volt egy Windowsnak. Az nem úgy volt ma már. 64 giga. Uh-huh. Hát még a Windows nem is tudom, 8-nak elég volt. Az XP-t, mikor először az XP-nek bőven XP-t, elég volt, annak 30 annak kellett. Nem is tudom, mekkora Winchester-en volt akkor. Hogy... Mert a XP-nek ilyen 10 is elég volt, 10 valamennyi, de aztán a végén valahogy 80 lett. De a Western Digital a mai napig megvan. 65 giga, az Code Update-nek se elég. Amúgy. Csak halkan mondom egyébként, Sea of Thieves 8 giga frissítés, megint. És mi a kurva anyját cserégetnek rajta? Mert season váltás volt, az valami új content van. Mi a 4K-s textúrák? Az, hogy mi a faszom? Nézd csak ezt az meg. Mutatom. Kéz, kézzel, letakarítva. Neked azon volt Win 7 plusz XP. Ennyi bazd meg. Hát egy 64-esre minden ráment. Hát miért mit mondott Bill Gates, érted? Mit mondott? 16 bit, kilobit, minden. Haló? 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 Haló, ki beszél? Kábelre vigye, mondtam. Privát szám. Privát, mehet a picsába, hétvége van. Privát szám, érted? Ez van pofája, csörög. Biztos valami munka. Haló, Pepe, nem jössz dolgozni? Tuti, az meg valami. Mindenfajta értesítés nincs, úgyhogy köszi mindenkinek bármit. Köszi, köszi. Puszi. Kilobájt mindenre elég. Nem azt mondta? 16-ot mondod? Ti 64? Nem 16-ot mondott? 64-et? A faszom sem emlékszik már, öreg vagyok. Na mit mondott, Bill Gates? Na mit mondott? Mondjad, mit mondott? Egyből kijavítalak, ha nem jót mondasz. Mondjad. Nem veszek fel privát számot. Hát akkor meg mennyi. Ukrajnak is hívtak Pécsről. Nem tudom, milyen kutatóintézet. Jó, abban benn van akkor ott a RAM, a proci, az SSD. Ezt nézzétek meg, öcsém, ezt. Plextor SSD, mutatom. 640. Ne dud, ez csak legenda? Ez is csak egy legenda? Kérlek szépen, PCI Express-es, fél terabájtos, Plextor. Kurva jó kis izé. Megtöröljük ezt is. PCI Express, érted? Ilyenjeim vannak. A válaszokat az azmokukat nyereményjáték.com-ra várjuk. Na mit mondod? Mit mondod? Legenda, minden már, már mi, már is, most már mit? Ezt mondta, mikor? Hó, kire? Hallottad? Ugyanez. Mindent mondanak, ami állítólag úgy volt. Ott a háttérben ez a, igen, hát ez egy nagyon gyanús Asrock X670E, Lightning, most ha lenne effekt, akkor ugye ez lenne, nincs, nem, nem, nem. 7850X, mi, de 78, mi, az volt. Elfejtettem már annyi. Jó, a Lightning, az kész. 7950X. Itt se látszik. 7950X. Mi változott a gépben? Hát az atmoszféra, az nagyon változott. Meg a légnyomás. A légnyomás és a porcicáknak a köbméter per centi mértéke. Ugye, hallod, nincs semmi köbméter per centi. Igen, Tomi? Majd mesélek róla, hogy... Milyen, jaj, az... Mi van itt?
egyébként, amikor folyik itt szerettük a gépet együtt, pont akkor állt be ugyanígy a hátam. Mármint most előtte, az meg akkor, nem tudom miért. Szevasz, szempáj! Na, helyes! Nincs benne annyi por. Ez a gép, ez az én gépem, amivel most eddig nyomtam, mondjuk az utóbbi 5 évben a gémet. Ebbe átkerült 3070-es, ez megy Pepéhez, és az enyém az még épül. Majd fog. Leon, tisztelet! Majd az ajtót és az ablakot jól zárd be, mert ez a PC mindent visz. Hát mert ugye ez ottja a létatét. Ez nem az? És egy AMD setup fog majd készülni, ha ott tartunk. Ezt mutatom. Itt van egy LT720-as víz hűtő. Ja. Ez egy táp. Mélytengeri tárolóedény. Mélytengeri szivattyú huszár. Búvárszivattyú. Búvárszivattyú, azaz. Azt akartam. Főhozza a vizet. Melegvizes búvárszivattyú. Melegvizes búvárszivattyú, amúgy tényleg. Meg örvényáron ionágyú. Az. Az is. De amikor kedved lesz hozzá, Tomi. Még egyszer nagyon szépen megköszönöm mindenkinek a hozzájárulást az utóbbi egy évbe. Múltkor olvasgattam föl, itt minden volt. Volt itt Ranch, Leon, Johnny Hero, Vordam. Nem Vordam. Vordam is benne volt. Vordam is volt, meg nem Vordam is. Meg nem Vordam. Zotya is talán, sajnos nagyon rengetegen toltátok a tarháló csíkot, úgyhogy köszi szépen. Szolenoidot ne hagyjátok ki. Meg a, izét, a energiakő, a, mondjad már, a Jani, mit mondott, melyik az? Tudom már. Na bassza. Organit kristály. Organit kristály, bassza meg fieldszakadás. Organit is volt. Én csak szerszámkészlet miatt veszek Big Wyatt-et. Kösz, tabula. Az nem a jó nő, amelyik olyan, mint a tornádó, amikor ilyen heves és nedves, amikor meg megy, akkor meg viszi a házat, meg a kocsit. Aztán adtak-e hozzá csavarhúzót? Nem adtak-e? Ez nem fasz sem, ez meg csikárnó, hallod? Ez csavarhúzó nem jár. Ez nem csavarhúzó jár, ez slag. Slagot rátolod a izét, meg. Megpumpálja. Jó Isten. Mi van még? Ja, táp! Az is van. Hol vagy táp? Na, ettől szakad meg a hátam. Itt van. RM850E Corsair. Korszerű nagyon. A Corsair nagyon korszerű. Itt nyilomba feküdve bele, és jó, az SSD már benne van. Korai volt ez a kártyaberakás. Na, mi volt? Mi hiányzott? Oda ne rakd, összezavarodunk. Szóval végén még te viszed a 380-as. Hát mert nem tudom beletenni a SATA kábeleket, mert a kártya mögött vannak a csatlakozók. Ilyen szart adni? Kitől kaptad ezt a szart? Hát én nem is tudom. Jaj. A végén 3080-as. Ott van fönt a póca. Kettő. Ez 3070. És akkor melyik? Ez az üres tányér, igaz? Ezek hol mennek amúgy? Ide? Nem, ide. Itt hátul van. Ide így megy be. Így. Nézd csak. Ja, itt ó, arról? Arra tedd rá ezt. Az ide, majd csinálom. Én is csinálják valamit. Jó, viszont akkor egyre kevesebb SATA kell. Na mert? Mert egy már benne van. Tehát az a SSD marad a kábella. Jaj, jó. Mindjárt megszülöm én ezt, hogy van ez. Mert nem, te nem baszol ki. Csavarhúzat használod épp? Nem, most nem. Nyújtsd már, kérlek. Ja, hát eddig is ment a Grayson. Ugye önmagában a probléma a Graysonnál most a DLSS-nek a problémája főként, legalábbis nálam, mert nem tud használni nagyon 40-es szérián kívül. De igen, tehát ugye a Procin is valószínűleg azért dobni fog rajta, de nem azzal volt, vagy hát így eddig is el voltam végül is. Pepének lesz nagy változás, mert valószínűleg el fog indulni a játék.
Szerintem már nem lesz izé. Mit is írt ki? Scala DLL. Az a cég, Scala DLL, igen. És akkor ez úgy majd nézzük, így beleakad, látod? És belecsavarod. Én kis, hát oda nem muszáj raknod teheted, ahova jól esik. Tehát, hogy ha mit tudom én, lentre akarod, ugye... Mit szeretné? Ehhez? Hát nem tudom, vagy meg. De olyat válasz, amelyik ilyen nézd, mert akkor így... Tehogy ez is olyan. Hát akkor olyat. Sárgát, én a sárgát raknám. Igen. Na, mert jó lesz. Ez jó élet. Akkor a streamergép megy nyugdíjba, dehogy is, hát az ott megy. Hát azon streamerünk. FSR 3, mert nem. Ez lesz most az én streamergép. Két csavarra rakta bele, csak bele ki fog esni! Az biztos. Helyek, tesztelem, jó? És szemfüles, majd látja, hogy csak kettőt raktál bele. Na, mert figyelj, bazd meg. Olyan quality van, bazd meg. Egyébként nincs több csavar, itt nem tudom, hol vannak. Ahogy neki tudom menni. Spórolsz a vassal. Kész vele még? Nem kell, adjál. Szembelét, komolyan. Te meg már milyen rúkodsz, Hermione. Ráz még csak 50 évig, meg kiesik. Igen, csak 50 fölött rázod, mert akkor... Mi? Sem. Jó bufa ez a tartó rész, mert megakasztod aztán. Mert ugye önmagában ez a denti fújja azt is, ugye? A izét, az SSD-t is. Oké, ez a két SSD-ből kijön. Kigyűnik, az megy bele a... Most az a kérdés... Rare. Na meg majd, ha elkezd rezonálni. Az igen, az SSD-k sűrűn rezonálnak. Az biztos. Olyan sok mozgóalkatrész van belük X-társ, hogy én sem nagyon tudom követni, hogy mennyit tud ugrálni. Vagy micsoda? Na! Ja, nekem most is annyi, 100 FPS körül vagyok sok helyen, a FSR-ben vagyok, de izé, már nem tudom melyik, valahol mutattam, melyiket nyomom. Amúgy, de le, akkor a FSR, bocs, akkor lehet, hogy tényleg FSR-t nyomok, a FSR-en van, igen. Rongyos! Találkoztunk már Rongyossal, mutatta a tankokat, gyerekek, nem tudom megmutatni így. Nem hallgatsz. Hát csinálta a képet, meg mindent. Ja, hát, csak most hol a telefonom? Úristen, bazd meg. Nem az SSD-től. De ahogy rezonál, micsoda? Mivel nincs meg a telefonod, azért sajnos nem voltunk ma akkor tankkiállításon. De ahogy volt unalmas, kurva jön ezek. Csak úgy fájt a derekem, hogy el kellett már indulni, mert... Na, megzavarodok. Na, mindegy. De nagyon menő volt a távirányítós izé. Mi volt az? Jack Tiger? Panther. Ez Jack Panther volt. Jack Panther. Ez Jack Panther volt. Vadászpárduc. Igen. Vadászpárduc. Hú, hallod, olyan hangja van. Benne van építve a hangszóró. Azt meg megkeresem a telefont. Ez meg kell, kurva anyját. Hopp, egy kis atlétikai. Hopp, itt vagyok. Szevasztok. Jó, igen. Hú. Úgy próbálom csinálni. Hogy csináljuk ezt? Erre ezt odébb rakjuk. Nézzétek addig a seggemet. Tedd fel részén a War Thunderbe. A War Thunderbe fölrakom, gyerekek. Úgy a jó. De hallottátok, nem? Már hangja is már ilyen geci jó. Mindjárt fölrakom. Ez geci jó. Be van építve a hangszóra, értitek? Sírok. Na, Discord. Ja, Discord, ja? Küldtél képet, Poik, vagy megnézem. Nem küldtél. Nem mit küldted, jó? Hallod?
Hallod, nézd majd, milyen csavarhúzót kapott a processzor hűtő mellé, bazd meg. Hát én miért nem kaptam ilyet? Be quiet. Na, jó. Reklamálás lesz. Valami lesz itt, és rájuk írok, hogy gyerekek, ezt azért hogy. Ne quietkodjunk itt. Ne quietkodjunk. Na várjál, írok, hogy az Discord. Ja, szerver, ja. Ja. Azt mondja, War Thunder, szoba. Hát a fölmegy, ja, csak fölmegy. Fönn van az szerintem most már, már mert felrakom másikat is. Jaj, nem ez a mesztelen. Most röhögni fogtok, de ezeket a hangokat a War Thunderből loptam. Azért volt ismerős! Csináltam abból Tigrishez, Pershinghez is, kurva épp jó. Épp azt beszéltük egyébként, Rongyos, hogy a... Ez rezonál X-tás, igen. Hogy valószínűleg ugye a hangszórónak a járműben nem olyan jó a minősége, és ez miatt egy kicsit furán hallani. De, az, de, ha, de ez pont jó volt. De, ha, de ez tigris, jó. A tigrisé az nagyon gáz. A tigris az ilyen izé volt, az ilyen, mint, hogyha, mint a mostani Forma 1-es ajtó. Badunc. Nem volt a proci dobozban a szivacsában? Micsoda? A csavarhúzó. Procinál? Nem. A szivacs és, a lap, és a lapba nem volt semmi? Nem. A izébe se, nem, hát ez nem tudom. Ja, hogy anno ahhoz, ja, hát a fal, de hát észrevettem, úr, nem volt ott semmi. Berakok képeket is, Tibon, hallasz, még ott meg tudod nézni, vannak itt jó képek is. Tiung, tiung. Tiung, tiung, tiung. Piung. Ja, Windows kódot ne küldjen oda, mi? Hallod, mennyi időt lopnák le? Mármint nem ti, hanem valami bot. Egy 15 másodperc. Ja. Én nem is értem, bazd meg. Amint, hogy értem, csak hogy tudja beaktiválni valami, nézi valami rendszer, hogy melyik ez is mindenem végigpörgeti? De mindenem végigpörgeti. Minden. És kinek aktiválja be? Hát megvan adva egy izé szerintem, egy account. Tigris az eredeti Tamiya elektronikával volt szerelve, azoknak a hang nem olyan fluid, mint egy aftermarket. Igen, azt hallottuk, igen. Cserébe jó hangos, igen. Olyan 25-30 vagy jó fiatalos a hangod. Hát most leöregezett, bazdmeg, azt vágod. Miért öregezett volna le? Azt hittem a hangod alapján streamek alatt, hogy ilyen 25-30 volt. Hát a körül. Ja, jó. 30 fölött, de majdnem eltaláltad egyébként, igen. 39. Plusz áfa. Ez az pont érdekes egyébként Johnny Hero. Lehet ártam, de egyébként. Mert én mikor visszanézem Azmo streamjeit, vagy mikor még a sajátomba belehallgattam. A vodokat, hát természetes. Nem minden, csak amit érdekel. Most azért nem kapsz puszit, mert nem csak mert ugye például a War Thunder streameket vissza szoktam nézni. Azt rendszeresen. Most már egyébként egyre jobbak a vodok, mert most már vágott. Úgyhogy a sok, megyek a pisálok, meg adok a macskának, nincs benne. Na. Meg a Pepe is ki van vágva, amikor bunkó. Oh. Azért olyan rövidek a vodok. Hülye gyerek. Igen, le kellene egy geci nagyot mindjárt. Jaj. Reklám. Ja igen, vod. Az is. 8 gigás vére már a Gunrilot motorral, igen, csak zakatolja, az képest sokkal vagy. Őszintén Árdán, te ezek a dolgok, én teljesen őszinte leszek veled, mint mindig, én kurvára nem fogod észrevenni. Tehát az, hogy a ATI kártya az Ari 5-ös motornál bizonyos izénél ott ad neked plusz 4 FPS-t, abszolút nem veszed észre. Tehát akkor a különbség, én úgy gondolnám, hiába modernebb meg mindent, tehát nem azzal, hogy mitől megy valami Nvidia-val 40 FPS-sel, vagy mondjuk 80 FPS-sel, az ATI-val meg 300, azért ekkora különbségek azért nincsenek, de biztos, hogy modernebb lehet valahol, vagy nem tudom. Szóval Sziki, na itt van Pepe, nézd, ő Pepe. Ne, még nem látta, hogy nézel ki, bazd, mint én. Szerintem legalább voltál Borbéna. Ész vagy? Figyeld már, bazd, meg milyen... Ne basz ki velem. Felanyítom egy kicsit, na várjál már meg hozzá, most mennyit megérdemel? Most már fél hét van. Kell a hátulja. Ja, fasz, hozom főnök a hátulját. Please. Előtte csinálunk egy körképet, jó?
mármint nem Kirk képet, tehát nem a kapitányról csinálunk képet, hanem... Jó, de szedszik én. Mit csinál? Mit mondasz? Megjegyezt az arcomat. Ebből baj lesz. Várjál, ezt is nedves törvözd le. Jaj már. Ott van. Hát legalább takaríts egy kicsit te is. Addig kihúzom itt a képet. Várjál már, mert... Hogy kell ezt? Mert hogy működik ez? Így? Ez az. Így csinálunk egy ilyet. Figyelj, öcsém. Gyúj, de gyönyör. Hallod, ez valami korai Picasso lesz? Fú, milyen festéket használsz. Nagyon jó. Ön arckép? Köszönjük. De olyan mutassuk meg előtte, várjál. A hátulját nem. De mi? Mit csináld? Már egész jó lett. Hol van a kamera? Ja, ott. De nézd már meg, ez milyen jó. Hát nézd, itt. Ez egyébként, ez a sárga megbassza. Kicsit visszáll, mert a fény miatt, tudod. Fénytörés van. Hát tudod, Aurora Borealis most jogott itt a izén. Nem van rossz ez te. Mutasd a másik oldalt. Ugye erre az oldalról senki nem nézi a gépet, mert rajta van a hátlapján. Viszont innen... Na azért, mondom, azért már... De jó ez, nem? Merném más mondani. Szevasz, Alexion! Ja, elhiszem már, Dante, de a teszt videók, nekem azok a tapasztalatom, hogy ez a játék ennyi FPS, tudod hány ilyen Tarkov videót láttam amúgy én? Mármint? Hogy attól több az FPS-et, hogy a kábelek, hogy van? Nem, nem, hanem hogy beállítom azt, amit ő mond, azt mondja, 240 FPS-en van. Hallod? Az a játék 240 FPS-t életében nem látott. Tehát, hogy én ezeket a videókat nagyon szerettem. Csak én is hallottam már. Tehát, amikor belépsz az offline-ba, ahol üres a pálya, akkor lehet, hogy van 240, csak hát... Figyelj, tesó, fordítva van. Ott kell csavar, másik oldal. Ezt a komolyan mondani. Nem figyelek, azt valami van. Jó, hát ez csak a hátlap. Azt senki se nézi. Majd otthon leflexzelem. Azt senki se nézi, persze. Azt persze, hogy nem nézi. Amúgy igen, Tibon, tehát ugye önmagában másik dolog, hogy egy csomó itt az izé. Akinek fönn van az asztalán a gép, meg a dizájnelem, ott persze értem, hogy világít, meg szép. Aki meg az egész sose látja, mert állandóan lent van. Nagyon jó. Nagyon por. Egy probléma van itt a lelőlappal, azt hiszem, itt le van törve egy percet, de rámegy. De ja. Mert itt már volt egy-két kontakt. 3000-et adok érte, főnök. Pepe rárakta volna, így is ne adnál a kalapács. Ott a pont? Ennyi. Haza viszem, Sanyi lehögezti. És így... Jó, Shadow, megnézem, kösz. Milyen elektronika van a hátoldalon? Hát Made in Taiwan, nem tudom, egy ilyen... Az elosztó, ez a beledugdosó minden, nem tudom. Ja, az a... Amit irányítani lehet, nekem sose sikerült kontaktolnom, mert szerencsétlen. Az egy ilyen hub igazából, amit hogy minél programja. Hogy vezérelje a ventilátorokat, igen. Most akkor kettőbe, egy kés, egy fönt is van, és igen. Akkor aha, fasza. Így van négy, azért kell ez a hub a hátuljára, hogy ne kelljen annyit alapprodukció. Meg nincs is annyi, mert ezért messze. Ja, hát igen. Meg alapon ugye ez a sok apró kábelt elhúzigálni, az úgy csúnya. Szerintem. Ja. Jó, kell ehhez még valami? Majd megcsináljuk az enyémet, és akkor bedugjuk, és nézzük a Windows-t, jó? Jó, hogy kész. Akkor egy kész. Na, mivel az érésszem ennyi volt, én mentem, hello. Szevasz, csók! Hol faszomban van ennek az eleje? Jó, itt van valahol, várjál. Azt ott van hátul, na hozom az azt, úgy bazzem, amire ezt megemelem, na várjál. Lepakoljuk az asztalról? Ne, hagyjad, mert nem megint. Kivágom a holhét. Hozom a... Ezét. Majd. Jöjjön a nyalni. Na ez lesz itt a show elem. Nem én voltam. Ez volt a ház. Vegyem, várjál. Azt a végét megfogod, oda emeljük oda az asztal elé. Amúgy azt kell, hogy... Hát szerintem... A faszom, kábel. Jó, köszönöm. Fordítsuk le, várjál. Ez volt a levaló.
mindjárt visszahúzzuk majd a... Ne, fordítsuk fejjel lefele. És ráhúzzuk a dobozt? Ráhúzzuk a dobozt. Mint a Rodolfo volt, tudod? Rodolfo volt, azt mondta, hogy csiribú csiribá. Így, és ebbe a dobozba bekerül majd minden doboz. És egy kvázi mátriuska rendszerben ugye visszahúzom ezt a kis ablakot. Így,